Ez az eddigi leghíresebb linómetszetem, ami az összes közösségi médiát összevetve több mint 150 000 megtekintést ért el. Ez egy póló és vászontáska minta, amit már több videómban is láthattatok, és most, hogy a nagy részén túl vagyok, a ti segítségeteket szeretném kérni. Igazából már a minta megvan, csak egy felirat kellene fölé, amihez szeretném azoknak a művészeknek a segítségét kérni, akik bekövettek ez alatt a pár hónap alatt, és az összes többi embernek a segítségét is. Természetesen voltak nekem is ötleteim. Az első például az volt, hogy lehetne az a felirat, hogy The Original Divas. A második ötletem pedig az volt, hogy idézhetnék Olai Bolya Baby című számából. A harmadik ötletet pedig tőletek várom, minden művésztől, aki követ engemet, és minden egyéb más embertől is, aki követ engemet, úgyhogy hajrá!